Nagyon sok megkeresést kapok azzal kapcsolatban, hogyha egy általam ismeretlen vízterületre látogatok el, akkor hogyan állok neki busázni, melyik az a technika, amit épp választok. Ez a kérdés egyébként rendkívül megalapozott, hiszen most már a mi repertoárunkban is annyiféle busázó technika áll rendelkezésre, amelyben igazán könnyű belezavarodni, hiszen van fenekező etetőanyagos, fenekező tablettás, úszós tablettás, úszós etetőanyagos, és hát még ott van a spicebotos technika is. Nos, hát annak érdekében, hogy bemutassam azt, hogy én hogyan választom ki egy adott vízre az adott módszert, ellátogattam egy általam teljesen ismeretlen vízterületre, amely az újszegedi Holtmaros. Ez a vízterület mindenben különbözik azoktól a helyektől, ahol én eddig busára horgáztam. Ugyan elsősorban Duna vagy Tisza öblökben szoktam ezt a halat kergetni, ez pedig ezzel szemben egy szűk, ilyen csatorna jellegű vízterület, nem is túl mély, és még a halállománya is más abból a szempontból, hogy itt ugye ide nem tud érkezni hal egy nagy vízről, mondjuk a Dunából vagy a Tiszából, itt az a törzsállomány van benne, ami régen belekerült, azok már megnőttek, és azokra kell horgászni. Szóval úgy gondolom, hogy ez a szituáció, ez a helyzet most adott ahhoz, hogy megmutassam nektek, hogy milyen elvek és milyen gondolatmenetek mentén kell elindulni ahhoz, hogy egy adott vízterületre a megfelelő technikát tudjátok ti is kiválasztani. Ide, erre a vízre kitűnő barátom és csapattársam Rokolya Peti hívott meg, aki nagy ismerője ennek a szakasznak, ennek a vízterületnek. Igaz, hogy ő elsősorban pontyokra horgászik, itt nem busákra. De Peti, akkor áruld el nekem, hogy jöttetek rá, hogy ebbe ilyen nagy testű planktonevők is élnek? Úgy jöttünk rá, Sipi, hogy pontyozás közben nyilván azért én is figyelem a vizet, nyitott szemmel járok, és észrevettem, hogy itt bizony más nagy testű halak is laknak, elsősorban busák. Folyamatosan ugye látom, hogy szűrik a vizet, plankton után keresve, kutatva, illetve hát számos beleúszásom is volt. Nagyon látványos, hogy ezek a busák kisebb-nagyobb csapatokban mozognak, és megismerkedtem egy helyi horgászcimborával, Bori Kristóffal, aki már többször próbálta itt a Holtmaroson a busázást, és nagyon szép halakat is fogott, több 10 és 20 kg közti példányt. Úgyhogy nagyon kíváncsi vagyok, hogy te is milyen módszerrel tudod itt sikerrel becserkészni őket, hiszen, ahogy mondtad is, ez direkt összeköttetésben nincs az élő folyóval, mint ahol korábban is horgáztál, ugye a Dunán és a Tiszán. A Holtmaros az egy 4 szakaszból álló vízrendszer, de ezek a szakaszok ugye nincsenek összeköttetésben, külön-külön szakaszok. És zömében itt úgy gondolom, hogy öreg nagy példányok élnek, melyeket azért nem könnyű szerintem becserkészni. Jellegzetes halak vannak benne. A víz színéből adódóan is úgy gondolom, hogy ezek fehér busák, de ilyen nagyon egyedi, különleges sötét színük van. És hát mint pontyoztam ugye többször, azt tapasztaltam, hogy azért erősen iszapos a víz, tehát itt a fenekezés úgy gondolom, hogy nem jöhet szóba, de kíváncsi vagyok, hogy akár az úszós módszerekkel be tudunk-e cserkészni egy-egy nagy példányt. Nagyon jó gondolattal zártad, Peti, és itt ragadnám meg az alkalmat azért, hogy azt elmondjam, hogy akármilyen ismeretlen vízre is látogattok, akár ti el, mindenképpen vegyetek fel a kapcsolatot helyi horgászokkal, akik szerintem nagyon sok mindenben tudnak segíteni. Hiába Peti nem horgászik ugye célzottan busára, de már azzal, hogy a meder alakulatokkal, illetve a meder állagával tisztában van, már nagyon jól le lehet szűrni azt például, hogy iszapos a meder, amit ő elmondott, valamint az, hogy nagyon sok zavaró apró hal él, még törpeharcsa is van, ha jól tudom. Így aztán egy biztos, hogy a busahorgász módszerek közül a fenekező technikákat itt el kell felejteni. Tehát most már le is szűkítettük a kört, ahogy a Peti is mondta, hogy úszós módszerrel érdemes itt nekiállni ezeknek a horgászatának. Ezt fogjuk tenni mi is, vágjunk bele! Vágjunk bele! Kézenfekvő, hogy egy ilyen szűk vízterületen elsősorban olyan horgászfelszereléssel érdemes pecázni, amivel csöndesen és pontosan lehet meghorgászni ezt a 10-15 méteres távolságot, ami egyébként ennek a Holtmarosnak nagyjából már a túloldala inkább, tehát ilyen 3/4 távolság. Ehhez a spicebotos horgászmódszer ideális, és tulajdonképpen
ez a technika a nagytestű halakra történő horgászatot is tolerálja, tehát bátran belemernék állni egy ilyen 10-15 kilós busába is. Ehhez, amit én most itt használok, az egy 720-as Kaiwo kardos harciponty Gold horgászbot. Van rajta egy 8 g-os úszó, egy Haldorado Hard Silver Carp. Ugye ez szedben és megtalálta a kínálatba, úgyhogy van hozzá egy kosár is. Ez a technika egyébként már részletesen be lett mutatva ugyanitt egyébként Szegeden a medencés kikötőbe, ott forgattunk is egy filmet Döme Gáboronbe, részletesen be lett mutatva ez a horgászmódszer. Ehhez egyébként etetőanyag szükséges, méghozzá egyfajta kaja jó ehhez a módszerhez. Ez a Busa Crankbait China Style, amely ilyen különleges állagú és beltartalmú, nagyon gyorsan oldódó kaja, kifejezetten spicbotos horgászathoz lett ez készítve. Kosárkába belenyomva be kell oda juttatni, és akkor 1-2 perc múlva kioldalik a kosárból. Az antenna nagyon jól mutatja, hogy fogy a kaja, és akkor egész egyszerűen újat kell dobni. Megmondom őszintén, hogy ilyen jellegű horgászatnál még nem próbáltam a spicbotos technikát, ahol egy halra horgászunk. Értem ez alatt azt, hogy még a medencés kikötőbe és a Hárossilbőbe, vagy bárhol, ahol már próbáltam busát fogni spicbottal, ott több halra horgáztam, tehát ott volt igen nagy egyedszám, tehát folyamatosan lehetett látni, hogy ott van az etetésen a hal. Ezzel szemben itt, ezen a vizen tulajdonképpen egy halat várunk, amely éppen akkor odaúszik és megfogjuk. Hogy ez a technika az ilyen jellegű pecához alkalmas-e vagy nem, az majd kiderül. Alkalmasnak biztos, hogy alkalmas, de hogy eredményes lesz-e most itt a Holtmaroson ez a módszer, ez majd kiderül. Egyébként most egy ideje már próbálkozom vele, ami megnehezíti ezt a fajta technikát, az a nagyon-nagyon sok apró hal. Értem itt a snecit, a bodorkát, vörös szárnyúkeszeget, mindenféle ivadékot, és ráadásul még törpeharcsa is van, amelyek még inkább meggyorsítják ezt az amúgy is lendületes kajának a kioldódásán, és egész egyszerűen még ez a 2-3 perces várakozási ütem sincs meg sokszor, mert tulajdonképpen 1 perc alatt szétpüfölik a kosár tartalmát az apró halak. Ez nem segíti ezt a módszert, de még próbálkozom vele, aztán majd kiderül, hogy ad-e halat vagy nem. Jó néhány órás próbálkozás után sajnos be kell látnom, hogy ez a nap nem a spicbotozásról fog szólni, meg nem is arról szólt. Kitartóan csinálom, de sajnos azt kell látnom, hogy ez a sekély víz és a nagyon-nagyon sok zavaró apró hal egyszerűen lehetetlenné teszi ezt a fajta módszert. Ugye reggel kizártuk a fenekező busahorgászatot itt azért, mert nagyon sok a törpeharcsa a vízben, de sajnos ezek feljönnek víz közé, és ugyanis sekély a víz. És ez a nagyon érzékeny, direkt módszer, itt látok minden kapást, látom, amikor a törpeharcsa felmegy és rágja szinte ki a kosárba a kaját. Nyilván bevágok, mert remélem, hogy busa, és valahova megakasztom a törpét. Van, hogy szájba, van, hogy farokba, van, hogy bárhova, van, hogy sehova, de egész egyszerűen nem stabil a peca, és így biztos vagyok benne, hogy ezzel a módszerrel itt nem fogok halat. Miközben pár kilométer odébb, mondjuk egy medencés kikötőbe ezzel a módszerrel, biztos, hogy agyon fognám magam, de ez nem az a víz. Mindig a helyén kell kezelni a dolgokat, és az adott szituációhoz alkalmazkodni. Mondom ezt úgy,
hogy miközben ez a technika nem működik, azzal szemben a másik technikával, amit mára választottam, már sikerült egy jó halat fogni, aminek a történetét a következő pár percben meg is nézhetitek. Petya, köszönöm a meghívást. Azt gondolom, hogy ez a hal ezért megérte. Nagyon szívesen. Olyan kicsinek tűnik a víz, kis szűk, pici, nem annyira mély, nem olyan, amiben szoktam busázni, de úgy látom, hogy... Igazi óriásokat rejt, és ő még szerintem a kisebbek közé tartozik, úgyhogy hátra fogunk még nagyobbat. Bízunk benne. A technika működik, ez most úszós tablettás készségre jött, de spitzbottal is próbálom. Reméljük, hogy az esti, késő délutáni órák még majd tartogatnak meglepetéseket. Nem lepne meg. Egész kényelmes ez a fotel, meg tudnám szokni, Petya. Hát látod, ez van, hogyha együtt horgászunk, akkor ilyesmire is figyelek, hogy jól érezd magad. Egyébként igen. Azzal nincs gond. Viszont a halak az úgy visszavettek. Ugye fogtuk ezt a szép búbos kis Palackkorú delfin. Kis mamutot. Szerinted van esély még egyet fogni? Hogy látod ezt? Vagy mik a tapasztalatok itt a srácok, mit szoktak Nem vagyok gyakorlott busázó, de azért, sőt nem is nagyon próbáltam még ezt a módszert, de azért nyilván nyitott szemmel járok én is, illetve hallok infókat innen, akik azért benne vannak ebben a szakkákban is. Kristóf azt mondta, hogy 90%-ban ugye a délutáni órákban van itt akció, illetve esélyhalra, ezt igazolja a fogás is. Úgy gondolom, hogy fényváltásig bármikor jöhet egy kapás, illetve hát amit beszéltünk is, ugye egy kisebb-nagyobb csapatokban fellemozognak ezek a busák, úgyhogy úgy gondolom, hogy akármikor jöhet. Igen, nekem az fura ebbe, hogy még máshol ugye elmegy busázni, ott azért viszonylag több kapás. Ha egy kapás, akkor van több is. Ezzel szemben itt Kristóf is azt mondta, ugye, amikor beszéltünk, hogy amikor busázásra adja a fét, akkor általában azért naponta egy, maximum 2 kapása van. Tehát nem az, hogy jön egy nagy csorda, és akkor nem úszik 3-4, és akkor hát abból talán egyet le tud fogni. Ez itt egy vadászat ezekre a túlélőkre, ezekre az öreg planktonzabálókra itt, illetve mondott még egy érdekes gondolatmenetet Kristóf, amit ugye tapasztaltunk mi is, illetve hát te meg pláne, hogy ugye több a zavaró ezen a vizen, hát tehát törpeharcsa, keszegféle, mi egymás, ami ugye folyamat aktív az úszók körül. Igen. És ő azt mondta, hogy ősszel, szeptember-októberben fogott több szép busát. Lehet, hogy azért van, hogy akkor nem annyira aktívak. Igen, még nem találkoztam ilyen jelenséggel, ilyen szituációval, hogy a fenéklakó halak, mint a törpeharcsa feljön víz közé, és
zavarja az úszós busázás, mert hát nyilván azért, mert ahol horgásztam eddig busára, ott mély víz van, tehát 6 méteres víz van, nem jön föl a fenékről semmi. Igen. Maximális neci tud zavaró lenni, de az meg nem eszi meg ezt a nagy horgot, vagy nem akad bele. Maximum zabálnak. Igen. Pontyozás során is ezt tapasztalom itt, hogy március-áprilisban szinte mindig fogok nagy testű pontyot, abszolút nem rágja a törpe vagy a kisebb fehér hal a bojlit, de ilyenkor azért meggyűlik a baj, illetve a teknősökkel is. Na hát még azok is, igen. Hát lényeg, most be van dobva 4 jó tablettás szerkó, hát bízunk benne, hogy még estig benne van. Egy legyen, nem? Tehát itt most egy halra horgászunk. Érdekes ez a busázó technika. Tanulságos. Igen, más, mint amit eddig tapasztaltam, de kifejezetten izgalmas. Tekintsük át akkor azt a végszereléket és felszerelést, amivel sikerült itt a Holtmaroson is eredményesen busára horgászni. Azért nem akarom részletekben menően ezt bemutatni, mert előző busahorgász filmemben, a Busahorgászt az Alpoktól 7. részében részletesen bemutattam ezt, ugyanis ez pontosan ugyanaz a végszerelék, ami áll egy busázó start setből, etetőanyagos vízközti változatból, de ugye itt a spirálkosár le van szedve, úgyhogy tablettás felkínálásra ad ez így lehetőséget. A horgászbot az a Silver Carp Float, ami már megszokott busahorgászat terén, és igazából az, hogy melyik tabletta eredményes ezen a vizen, az nem tudok válaszolni, mert kevés visszajelzést kaptunk. Ami hal jött, azaz ananász banános változatra jött, ez egy gyorsoldódású tabi. Igazából itt, mivel kicsi a dobástávolság, nincsen az, mint mondjuk Pilismaróton vagy egy nagyobb vizen, hogy nagy csobbanással ér vizet a cucc, és akkor elmenekül az összes hal onnan. Itt csendesen alulról be lehet tenni a végszereléket, úgyhogy elég lehet a gyorsoldódású is, hogyha az is egyben marad legalább egy olyan 30 percig, vagy 25-30 percig. Ugye itt az apró halak, amik elsősorban kárt tesznek ebbe, úgyhogy lehet akár lassú oldódásút is használni. Én most ezt a gyorsat fogom feltenni, illetve tettem föl, és ugye nagyon fontos itt is ez az extrudált kukorica, a gubancmentesség véget, bár itt nem dobás közben tekeredik fel annyira a horog, hanem maga a süllyedés és ugye a vízbeérkezés is egy ilyen gócpont, amikor lehet tekeredés. Itt ugye nem tűzöm fel a szárra ezt a kukoricát, mert teljesen fölösleges, hiszen nem kap lendületet a végszerelék, hogy leszakadjon. Ide ráteszem a végére, erre a tekerőre. Így, itt tök stabilan megáll, legalábbis annyira stabil, hogy be tudom lendíteni a végszereléket. Ebbe szépen belenyomom a 2-es vagy 4-es méretű Hayabusa K1 horgot, ami úgy van megkötve, hogy egészen a tabletta alá érjen be a horog 1-2 centivel. Ezt ette meg az a szép busa, amit láthattatok a filmben. Most ezt bedobom, aztán bízom benne, hogy itt ebben a vékony víztestben előbb-utóbb erre úszik még egy ilyen nagy hal, és lesz egy jó kapás.
Mi történt itt, Sipi? Papám a horgon volt. Hallod? Itt álltam mellette, beakasztottam, feljött a víztetér, csapott kettőt, és le tudott fordulni erről a vasról. Hát ezt nem is értem. Pedig hát ez egy bikahorog. Basszus, Jó éles. Hát ilyen a peca. nem volt akkora lehetett, mint az előző, de hogy tudott elmenni. De érdekes, mert pont itt ide volt bedobva elém, körülbelül 10 percet dobtam be nagyjából spicbottában, és azzal mégse, ezzel pedig így, hogy be van téve ez a nagy kemény cuccoda, köszörüli a törpeharcsa, a sneci, a minden, és akkor egyszer csak, hogyha arra úszik egy ilyen mamut, akkor még van ott neki valami. Talán még egy kapás. Fú, még egyet ugrok egy hátraszalatót a vízbe. Úgy legyen. Na, azt visszadobom még egyszer. Petya, az egyik szemem sír, a másik nevet. Végülis örülök, mert eredményes volt a nap, hiszen tudtunk mutatni egy olyan busát, amely itt a Holtmarosból származik. Tudtunk halat fogni itt is, de mégis ott volt a második a horgon, és oda lett. Igen. Kár azért a Fránya másodikért, az is valószínű egy darabos példány volt, de hát ilyen a horgászat, egyszer nyerünk, egyszer nem. Én nagyon jól éreztem magam itt veled, nagyon tanulságos volt, szerintem neked is, mint gyakorlós busázó, pláne nekem, mint kezdő. Úgyhogy nagyon bízom benne, hogy nem ez volt az utolsó ilyen közös kis busázásunk. Erre mérget vehet, és ha már a tanulságokról beszélünk, akkor térjünk vissza az elejére a filmnek, amikor is azt mondtam, hogy ugye azért jöttem ide, hogy megnézzük azt, hogy miként lehet kiválasztani azt az adott technikát, ami az adott vízen működik. És ugye mindjárt az elején kizártuk a fenekező technikát, a zavaró apró halak miatt, utána menet közben kizártuk hát a spicbotozást, szintén a zavaró apró halak miatt, meg hát annak a horgászatnak a lendülete igazából nem volt most kompatibilis erre a vízre. És a végén eljutottunk oda egy nap alatt, hogy meg tudtuk határozni azt, hogy mi az eredményes módszer, és így két olyan halat akasztottunk, amit úgy gondolom, hogy abból az egyet számból, ami ebben a vízben, ez kifejezetten jó. És ugye, hogy miért működhetett itt ez a módszer? Tehát biztos, hogy reagált a hal arra a tablettára. Az is biztos, hogy ez a tablettás módszer olyan, ami tartós. Tehát hiába van ott sok apró hal, akár törpeharcsa is, mert volt olyan, amikor ugye fogtunk törpeharcsát, meg keszeget, meg minden, még snecit is a tablettással, de lényegesen tovább tartott az az idő, amíg az attraktív volt, és ugye a szerelék úgy alkalmas volt arra, hogy halat fogjon, mint a spicbotos módszernél, és kétszer el is durrantotta a nagy hal. Hát egyik kijött, másik nem 50%, nem olyan rossz, de nagyon köszönöm azt, hogy egy ilyen vízre úgymond navigáltál engem, ahol tényleg olyan új élmények és új ingerek értek busázás közben, ami rendkívül hasznos, és szerintem a további ötletek és fejlesztések terén is ez meg fog térülni. Nagyon szívesen, Sipikém, akkor találkozunk legközelebb. Legközelebb is, ami jó vízen. Sziasztok! Sziasztok!